Nincs benne fél. Kérdezz már még egyszer. Újra! Szóval a leprást meggyógyítja Jézus. A leprást meggyógyítja Jézus, de nem a leprást. Sziasztok, én Csenge vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ma itt van velem Dóri barátnőm. Sziasztok! Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásom. Köszönöm. Ugye a korábbiakban említettem, hogy szeretnék a jövőben csinálni személyekkel interjút, akár a Chooserről, akár más filmről, sorozatról, és elérkezett az elsőnek az ideje. Ma a Chooserről fogunk beszélni, és emellett még említünk 2 filmet a végén, amit nagyon ajánljunk, csak hogy ne csak a Chooserről legyen szó. Úgyhogy ha érdekel titeket ez a videó, tartsatok velünk! Nos, Dóri, akkor először kíváncsi lennék arra, hogy te mikor és hogyan találtál rá a Chooserre. Én 2020 tavasza környékén láttam, hogy keresztények osztogatják meg a Chosen-t, így Instagramon, neten itt és ott. Hát mondom, 1001, én ezt így most minek nézzem meg, de aztán egyre többször jött velem szembe, szóval mondom, belenézek. Az eleje őszintén úgy nem igazán fogott meg, mert oké, ott a Nikodémus kocsikáznak, történelmileg valami tök király, de most engem az annyira nem érdekel. De aztán tovább néztem, rávettem magamat, és a végén tudjuk, az a Mária Magdalénás csattanó, nagyon megtetszett, és hogy a többi rész végén mindegyiknél volt egy ilyen csattanó, ami nagyon jól bemutatja Jézus természetét szerintem. Szóval, hát így megfogott, ugye ezután már a dolog. Akkor az indítatást igazából az adta, hogy egyre többet rakták ki, és így adta az indítatást, hogy hát meg kéne nézni, ha már ilyen kirakják. Igen, részeket, ahogy raktak ki belőle, milyen kis videókat. Igen, láttam, hogy hú, ez azért tök jó. Ilyen is lesz benne? És ahogy végignézted, végül nem csalódtál, ahogy nem, abszolút nem. És minek érzed így már utólag különlegesebbnek, mint a többi Jézusról szóló filmet akár? Illetve hát sorozat nincs még, nem csak ez az egy. Igen, hát ha személyességet benne, hogy szerintem belül mindannyian ilyen egyszerű emberek vagyunk, mint ezek a karakterek, és személyesen mindannyian, ha Jézussal így találkozunk, közeledünk felé, ő pedig felénk, akkor ezt tapasztaljuk meg, mint amit a sorozat is bemutat, hogy ilyen személyesen érint meg minket Jézus, ilyen egyszerűen, nem egy ilyen mű dolog ez, nem egy ilyen vallásos, igen, nem egy ilyen vallásos dolog, hanem egyszerűen a kis szintünknek megfelelően. Van esetleg kedvenc karaktered? Az mondjuk nincs, nekem nincs, viszont mindegyik karakternek tetszik, hogy van a személyiségében, igen, olyan, amivel egy kicsit azonosulni tudunk. Tehát, hogy Máténak például ez a bolondos, egyszerű oldalával, hát belül ki nem ilyen. Tehát, igen, hogyha őszinték vagyunk és nem színjátékosat játszunk, akkor mindannyian ilyenek vagyunk, és Jézus pont ebben a kis állapotában tudott vele találkozni. Mária Magdaléna női oldala, mindenkinek volt egy ilyen kis emberi tulajdonsága, ami valahogy bennünk van. Péternek a hitehagyottsága, mert a problémára nézett. Igen. És aztán a hit. Nekem nagyon tetszett az is. Van esetleg kedvenc jeleneted, vagy részed, akár az első, akár a második évadból? Kedvencem nincsen, de mindegyik végén tetszik ez a csattanó. Meg például, ahol a leprást meggyógyítja. Nekem az volt az ilyen nagyon kis meghitt pillanatom a Chosennál, hogy nem csak ilyen tényszerűen bemutatja, mint mondjuk nyilván a Bibliában nem gondolja feltétlen túl az ember, hogy hú, tényleg mennyire személyesen leereszkedett a szintjére Jézus, és megalázta magát, és kedves, jó fej volt vele, és nyilván ebben több is benne van ennél, de hogy ezt, ahogy így bemutatja, szerintem az mindannyiunknak bátorító. Még ha nem is vagyunk leprások, mindannyiunknak megvan a maga gondja, baja. Igen. Bármilyen kritika, amit esetleg meg tudsz a sok jó mellett fogalmazni? Nekem nincs. Az én kis teológiai tudásomhoz mértem, de mindegyik rész nagyon biblikus, még amit így emberi adalékok is úgy mond, hogy egy elképzelésként hozzá van adva. Az se olyan, hogy hozzáadnak a Bibliához, hanem csak egy elképzelés. Igen. Mert hát, ha csak azt raknák bele, ami a Bibliában van, akkor nem sok mindent tudnának be. Igen, és ez így a plusz személyes dolgot is hozzáadja, amit szerintem mindannyian átélünk, hogy amikor először találkozunk Jézussal. Igen. Tulajdonképpen akkor ezekből a személyes véleményeidből azt vettem le, hogy akkor te nagyon ajánlod ezt a sorozatot. Persze, hogy ajánlom, igen. És hát ezért vagyunk itt! És miért, hogy így végszóként mondj valamit a nézőknek, hogy miért konkrétan? Azért,
mert hogyha valaki még nem hisz ebben a Jézus dologban, amiről most mi itt beszélünk, nem keresztény, távol áll tőle, akkor egy tök jó dolog, hogy megismerje a kereszténységnek, Jézusnak azt az oldalát, amit lehet, hogy évszázadokon keresztül a vallás nem mutatott be, de Jézus tulajdonképpen ilyen volt. 100%-ban ember volt ő is. Igen, és ezt nagyon jól bemutatja. És emellett azt is, a nyelvezete is nagyon igen, a nyelvezete is nagyon mai, nem ez a Károli vagy King James. Az angolban. Igen, az angolban a King James az ilyen, hogy nem olyan a nyelvezete, hanem ilyen 21. századi, magáénak érzi az ember. Meg hogyha keresztény az ember, akkor is tök jó újraélni ezt kicsit, hogy hát velem is így találkozott először Jézus, én is így tapasztaltam ezt meg először, hogy minden maszlag nélkül, színjáték nélkül. Hát igen, úgyhogy nagyon ajánljuk mindenkinek, és akkor ennyit is a Chooserről, és pedig van 2 film, amit mi személy szerint nagyon szeretünk és ajánlunk mindenkinek, ezek pedig nem mások, mint az Októberi Csecsemő és az Életem a szörp, az is lehet, hogy már valaki látta, valaki nem, de gondoltuk elmondjuk, mert ezek is nagyon tanulságos filmek, és lehet belőlük tanulni, ugye igaz történeten alapulnak, és ugye te is láttad mindkettőt, mi volt, ami megfogott benned nagyobb? Hát mindkettő ugye egy ilyen eléggé... Drasztikus. Igen, drasztikus, elég nehéz sorsokról van bennük szó. Ugye az egyik egy sikertelen abortusznak a túlélője, az egyik lány, a másik film a Életem a szörpbe pedig egy cápa megtámadja a lányt és ezt a sérülést, ahogy túléli, feldolgozza, azért ez kemény. Durva, hogy ezek tényleg megtörténtek. Igen, durva, hogy igaz történetek, és durva az, hogy tényleg az embert ez hogy tudja bátorítani, inspirálni arra, hogy oké, az én életem lehet, hogy nem akartak elabortálni, vagy lehet, hogy nem harapta le a kezem egy cápa a tengerbe, de hogy ő az én problémáimon is ugyanígy túl lehet Istennel gördülni. Nyilván nem a saját erőmből, mert az nem sokra elég, de nekik se a saját erejük volt erre elég, hanem az az isteni plusz. És ezt tök jól bemutatja szerintem ez a 2 film. Vannak benne tényleg ilyen drasztikus jelenetek, de hogy annyira meg tudja az embert érinteni. Tehát nem olyan film, amit így bárhol megtalál az ember, hanem ilyen különleges történeteket dolgoz fel. Igen, nagyon inspirálóak. Szóval nagyon ajánljuk. Szeretnél még valamit mondani? Hát nekem ennyi volt a kis mondandóm. Akkor köszönöm nagyon, hogy itt voltál velem, és még egyszer úgy elfogadtad a meghívásom. Én köszönöm. És hát találkozunk akkor nem sokára. Legyen szép napotok, sziasztok!